Sziasztok! Itt vagyunk a csatorna első videójában, amiben origamizni fogunk. Mint látjátok, a címből egy dobozt fogunk készíteni. Hát az a helyzet, hogy néhány alaphajtás már szinte majdnem végig megvan, mivel ezelőtt fel akartam venni a videót, csak hát nem sikerült, az már mindegy, hogy miért. Hát igen, kevés volt a tárhely a kamerán, na mindegy. Tehát először is hajtsuk az egyik oldalt a másikhoz, így, és jól élezzük le. A pontosság nagyon fontos. Majd nyissuk ki, és ezután ugyanezt tegyük meg a másik oldalt is. Ha ez megvan, az első csúcstól a másikig hajtsuk föl. Majd ugyanígy a másik oldalon. Ja, és hogyha gyors lenne a videó, vagy valami, akkor nyugodtan állíts meg, vagy tekerd vissza. Na most, ezután, ha ez megvan, ugye így van a papír. A közepét így félig behajtjuk, így, majd pedig benyomunk középre, és ezt így szétnyomjuk, így. Majd pedig leélezzük. Megfordítjuk, és ugyanígy a másik oldalt is. Benyúlunk és lenyomjuk, így. Na most ezután úgy tartjuk a papírt, hogy így nyitott fele áll felénk. Így. Majd a két sarkot, ezt és ezt behajtjuk így ide középre, így mi. Majd az egyiket így félig kihajtjuk, ebbe is belenyúlunk ugyanúgy, és a tetejénél lenyomjuk. Majd pedig ugyanígy a másiknál. Fontos, hogy figyeljünk arra ennél a hajtásnál, hogy itt ez a vonal érintkezzen ezzel. Tehát folyamatos legyen a vonal. Mert hogyha eláll, akkor már nem jó. Ezután itt, ami maradt, ezt fölhajtjuk addig, amíg a papír engedi. Tehát ezzel a ponttal síkba vagy. Na most. Utána megfordítjuk, és ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon is. Behajtjuk a két sarkot középre, leélezzük, és ezt is így benyúlunk középre, lenyomjuk, leélezzük, és ami maradt, amíg engedi a papír, fölhajtjuk. Na most ezután az lesz a dolgunk, hogy a bal oldalát így megfogjuk, és áthajtjuk a jobb oldalra az egyiket. Majd megfordítom az egészet, és itt a egyik lapot, ezt így áthajtom a jobb oldalra, megint balról. Ha ez megvan, akkor újra, hát ez nem teljesen olyan lesz, hát ezt a sarkot itt alul, ezt megint behajtjuk, hogy a felező vonallal érintkezzen, majd leélezzük. Majd a másik oldalt is, és ennél már itt nem kell más csinálni, csak ezt, ami maradt, megint fölhajtani, amíg a papír engedi. Így. Ezt mondjuk elrontottam, mindegy, így jó, most már. Megfordítom, és ennél is ugyanaz. Behajtom a kettőt, hogy a sarka érintkezzen a felező vonallal. Ezt fölhúzom, amíg a papír engedi, és már tulajdonképpen kész is van a dobozunk, már csak annyit kell csinálni, hogy itt a két szélét megfogjuk, szétnyitjuk, de nem teljesen, csak körülbelül így. Itt az oldalán ezt megfogjuk, így fölhajtjuk, másik oldalt is, és innentől igazából már csak a belsején kell igazgatni, így, hogy kipattanjanak a papírok, így. Itt is egy picit még igazítunk rajta. Ebből nem biztos, hogy sokat láttatok, de mindegy. Igazából a vége az már könnyű nagyon. Így. És kész is van a dobozunk, mint látjátok, ilyen csillagmintás lett, vagy nem tudom milyen.
Így az ilyen SafeKey 10 doboznak lehet használni. Hát, ha ez lett volna az első videóm, hogyha ilyenfajta videókat vagy másféléket akartok, akkor azt jelezzétek, ha ilyeneket akartok, akkor azt egy lájkkal, hogyha pedig másféleket, azt kommentbe írjátok le. Remélem tetszett a videó, sziasztok!